srácok! Ez a csata az IS-8-szal fog történni, amint látjátok Erlengberg pályán. Hát a matchmaking semmi probléma, teljesen jó. Azzal nem kell foglalkozni, hogy a játékosok milyen szintűek, teljesen fölösleges. Akik itt az XVM-ben megadott nyerési százaléktól beijednek és egyből fel is adják a harcot. Na például azoknak ez is egy jó példa, hogy nem kell teljesen fölösleges, akiket befolyásol, az inkább terelje le az XVM-et, mert az csak átolni fogja a játékban. Na most az IS-8-ról, amit tudni kell, a topüveg az már rajta van, de torony, motorlánctalpa az még sehol, semmi egyéb kiegészítő töltés vagy célzás gyorsító lenne rajta. Szóval csak lövegem van, de az legalább jó. Úgyhogy meg is indulok szépen az A1, A2-es sorba. Általában megszoktam már. És hát egyszer oda is érek ezzel a csodálatos kis tankkal, amúgy ami alapból elég mobilis, csak papír nagyon az alja. Meg lehet lepattintani dolgokat, de nem nagyon lehet annyira ráhagyatkozni. Nem 1.75. És hát végre meg is érkezek. Meg is nézzük ezt a 152-t, ahogy látom. Abszolút nem rémlik már ez a csata, hogy hogy történt, úgyhogy próbálom az eseményeknek megfelelően kommentálni, hogy mit miért teszek. Tehát majd meglássuk. És akkor az IS-3 menjen előrébb, akkor minden jó lesz. És ezt nem tudom, hol lőtte a lövész. Se baj. Látom, az még fegyes fog kapni, mert megvárja. Betöltsem. Hát nem ellopják előlem, se baj. Megindult a támadást a T-43-as. Támogassuk szegényt fölöslegesen, ne halljon meg Hamász fotól. Hát vannak itt még bőven azért csapattársak, TD-k fent a dombon. Úgyhogy ha minden jól megy, itt ebből még valami jó is sülhet ki. Most mivel a tanknak páncélzata így a tornyán kívül máshol különösebben nincs, inkább a mobilitására kell hagyatkozni, ami viszont bőven jó. És meg is érkeztünk. Hol? Úgy látom, majd 20 harc fog kikerekedni. Nézzük azt a jaktágerről, így játszik, eljátszogatott. És kisgyulladt. Hát, német tank, szeretnék égni, úgyhogy énekelhetjük nekik az ég a gyertyáig. Kis dalocskát nyugodtan. És egy találatom van és 1340 sebzés, ez több mint szerencse. És pattant a T-34, kapott egyet ő is. Ez eddig nagyon jól alakul ez a csata, ahogy látom. Tényleg nem néztem meg, nem tudom, hogy mondjam. Ezt választottam sok közül, hogy ezt felrakjuk első videónak. Ha kisebb hibák vannak, vagy bármi ilyesmi, elnézést érte először is. És még egy lövés, és ez is talál. 2600 sebzésnél tartunk, különösebben még lövöldözni nem álltunk le. Úgy látom, ez így elég jó. Csak szép lassan akarok előre húzni, mert azért van itt még ellenséges tank, és nem nagyon szeretnék velük lövést én is kapni. Az E75-nek az a toronylövés az abszolút véletlen volt, ugyanaz a lényeg van az, hogy talált. Nem akartam tovább kimaradni célozni, hogy a végén ő is meg lett volna. És célozzuk megint, és talán ugye 75-öt szemből, főleg ha így áll be, kupolát kell lőni neki nyugodtan. Még egy hülyes is át fogja ütni, simán. Itt már azért eléggé felbátorodtam, ahogy látom, erőteljesen megindultam, az E75 elfordította a tornyát, hiba.
Úgyhogy ezt kihasználva gyorsan még lövök neki egyet, ne érezze magát olyan jól. És ledobták előlem, pedig azt a KV3-at biztos vagyok benne, hogy beterveztem. Bocsánat, a hülye hangomért csak közben csokit mászok késő estére. Na hát, mivel ott van az ellenségnél, még fel nem spotolt Borsing és egy 9-es VT. Valahogy óvatosan kell itt mozogni, mert felspotolnak, azért elég csúnyákat tudnak belénk lőni. És 6. érzék nincsen ez a tankon, úgyhogy garantáltan ki fogom észrevenni, hogy látom, hogy egy varrás stílusban kezdek el játszani. Tenyerembe érzem a nyerés ízét. Úgyhogy a VT is elég messze van, annyira tőle nem tartok. Már szabad töltői viszont tenni, de fölöslegesen javítottam és megyek tovább. Úgy látom, nem akar kijönni. Vagy csak nem látom, hogy kijött. És végre sikerült átlőnie neki, hát ennyi baj legyen. Től a 227 sebzésvesztéstől nem nagyon vágom magamat hasra. Hát, ő is kap egyet, 4200 sebzés. A csata már kezd nagyon jól alakulni. És pattan, de hát megszakik. Nem hagyja, hogy belelőjek egyet. És úgy látszik, megtalálta Borsing szerintem. Úgy igen. Valószínűleg az lesz úgy, hogy gyorsan be is viszkolok. A ház meg él. Kap egyet a felség megint. Szerintem a következő lövés már nem igényli. De hát belopják előlem, mert miért ne. Úgy látszik, a VT az most a Borsing az molesztálja a lelki világomat. Erőteljesen. És még ráadásul az Artő is megtalált magának. És még le is táncoltak. És itt aztán úgy látszik, menekülőre fogom erőteljesen. Ő is meglövöm, de hát már fölöslegesen. Na hát, ennyi baj legyen. 5021. Sebzés. Ja, kill az 0, de éppenséggel nem érdekel. Szerintem ez egy teljesen jól sikerült csata lett. Na és hát vajon mi lehet a csata vége? Hát ahogy látom, ez szakadta lesz az erre. De ilyen okosan kimászni, hogy VT elég. Hát és igen, lejárt az idő. Hát ezt bebuktuk. Sajnos eredmény nem tudok mutatni, mert nincsen screenshot róla. De hát olyan rossz volt, csak nem sikerülhetett. Még tapasztalati pont és kreditileg sem. Hát köszönöm, hogy megnéztétek. Következő videómat is nem sokára készítem. Úgyhogy addig is mindenkinek viszlát, és hát fregekben gazdag játékot. Hello!